Tisztelettel köszöntöm Önöket, jó napot kívánok! Új év, új remények a föld és erdő tulajdonosok számára is, akik sok esetben évtizedek óta várják, hogy a birtokba helyezés megtörténjen. Bizony van úgy, hogy hiába. Ugyanis az ingyenes kataszterezés lassan halad Romániában, megyénként néhány községben elkezdték a munkát, ám a folyamatnak messze van még a vége. Melyek a topográfus jó és rossz tapasztalatai e téren, erről beszélgetünk mai műsorunkban. Meghívottam dr. Rákosi Botond József, csíkszeredai földmérőmérnök vállalkozó. Tisztelettel köszöntöm, jó napot kívánok! Jó napot kívánok, köszönöm szépen a meghívást! Új évet kezdtünk, reménykedhetünk abban, hogy lesz komolyabb előrehaladása a birtokba helyezés és a telekkönyvezések tekintetében ebben az évben? Sajnos nem. Most éppen egy könyvön dolgozom, amelyben összefoglalom az elmúlt 32 év visszaszolgáltatásának a történetét Hargita megyében. Rengeteg információt, adatot összeszedtem, és sajnos ebből az derül ki, hogyha a jelenlegi ütemet tartjuk, még szinte 100 évet vesz igénybe, hogy befejeződik a visszaszolgáltatás. Honnan jön ez a 100 év? Hargita megyében hozzávetőlegesen 560 ezer hektár területet kell visszaadni a jogosult tulajdonosoknak, illetve az örököseiknek. Ebből a 32 év alatt olyan 380-390 ezer került vissza birtoklevéllel vagy birtokbehelyezés jegyzőkönyvvel. Az a fele nagyjából? Több mint fele, de még kétharmada, de még egy olyan 170-180 ezer hektár olyan helyzetben, hogy megvan a jóváhagyás az esetek többségében, viszont még nincs visszaadva, nincs birtokbejegyzési jegyzőkönyv, nincs birtoklevél. És így még nem beszéltünk tulajdonosokról. Elemeztem azt is, hogy az utóbbi 7 évben, amióta a területek leltározását befejezték a 165-ös törvénnyel, tehát az elmúlt 7 évben milyen ütemben haladtak a birtokbehelyezések, és megye szinten átlagosan olyan 2000 hektárra állítanak ki évente birtoklevelet. Ez azt jelenti, akkor vissza lehet osztani 170-180 ezer hektár, osztva 2000-rel hány évet tart a visszaszolgáltatás ebben az ütemben, és sajnos remény sincs nagyon arra, hogy ez az ütem felgyorsul, pedig most már gyakorlatilag minden akadály elhárult, a törvényes keret sokat javult az utóbbi években, lehetne dolgozni, a pénzügyi akadályok is elhárultak, hiszen a kataszteri ügynökség finanszírozza parcellázás terveket is, a birtokbehelyezést is, még sincs haladás. Vajon egy olyan törvény kidolgozása, amely arra kényszeríteni végül is a helyi földosztó bizottságokat, vagy a megyeit, vagy akárkit, aki ebben érdekelt, hogy záros határidőn belül ezeket megoldják, ez nem tudná felgyorsítani? Vagy gyakorlatilag a törvény ezt mondja, csak nem alkalmazza? Szakemberek körében gyakran beszélünk erről, sőt a hatósági körökben is a kataszhivatal vezetőjével szinte hetente egyeztetek, a prefektus intézményével is. Sajnos jelen pillanatban nincs semmi eszköz, amivel a helyi hatóságokat, a polgármestert, aki a helyi földosztó bizottságnak a vezetője, tehát nincs olyan eszköz, amivel rá lehetne kényszeríteni, hogy nagyobb ütemben végezzék a birtokbehelyezést. Hogyha lenne valamilyen törvényes módja, valószínű segítene, de egyelőre nem beszéltünk ilyenről. De szakemberekként tudnak javasolni? Tehát hozható, kidolgozható egy ilyen törvény? Kétségeim vannak, hiszen mi ugye bizonyos szinten helyi autonómiáról, önrendelkezésről beszélünk. Tehát egy polgármesternek elég nagy szabadsága van. Nem nagyon látok arra lehetőséget, hogy valamilyen módon kényszerítsék, viszont nincs kizárva, büntetéseket lehetne kiosztani, hiszen a bíróság is büntet, amelyik pillanat megállapítja, hogy a helyi földosztó bizottság nem végzi azt a dolgot, amit például egy bírósági végzésben meghatároztak, akkor igenis napi 100-tól 1000 lej büntetést adhat. Ilyen körülmények között bírósági döntés nélkül is elképzelhető lenne, hogy megbüntetik a helyi földosztó bizottságot, vagy annak a vezetőjét, hogyha nem végzi a dolgát. Gyakorlatilag ezért perbe is hívható a bizottság? Jelen pillanatban én úgy látom, hogy ez az egyedüli járható út. Ha valaki
már évtizedek óta várja, hogy helyezzék birtokba, állítsák ki a birtoklevelet, az a megoldás, hogy perbe hívja a helyi földosztóbizottságot és a megyei földosztóbizottságot. Általában első lépésben a megyei földosztóbizottságnak nem tekinthető hibásnak, hiszen ő mindig azt mondja, hogy nem jutottak el hozzá azok a dokumentumok, amelyet a helyi földosztóbizottság állít ki. De az esetek mondhatnám 99%-ában, hogyha megvan a jóváhagyás, és még nem született meg a birtoklevél, akkor a bíró úgy dönt, kényszeríti a helyi földosztóbizottságot, hogy tegye meg a szükséges lépéseket. Ha van egy ilyen bírósági végzés, és mégsem végzi el mégsem állítja ki a birtoklevelet, akkor egy következő perbe lehet kérni a késedelmi büntetést is, hogy rója ki a bíróság. És nem egy példa van erre, ahogy mondtam, napi 100 lejtől 1000 lej büntetést lehet kiosztani a helyi földosztóbizottságnak. Igen, de ettől az ügy még halad előre? Nem halad, viszont amikor már utána számol a polgármester, hogy már több 10 000 lejnyi penalizálás, büntetés összegyűlt, akkor lehet, hogy úgy érzi, hogy most már kellene valamit tenni. Igen, olyas valamivel találkoztak-e itt Alsó-Nyárád mentéről, hallottam ilyen információkat még a 90-es években az első földtörvénnyel, hogy hát bizony olyan emberek lettek földtulajdonosok, akik előtte nem voltak. Tehát ilyenféle felmérést vagy kimutatása van egy, nem tudom én, most beszéljünk kerek számokkal, hogy könnyebb legyen egy község területe, mondjuk 1000 hektár, amiből visszaadtak mondjuk 500 hektára, de még vissza kéne adni 600-at. Mert hogy hiányzik, jogosulatlanul is juthattak földhöz valakik. Ilyen nem azért van az, hogy ez a hátralévő egyharmad, hát azért kényes, mert gyakorlatilag ezek a földterületek lehet, hogy nem is léteznek, illetve léteznek, mert a földet el nem vitte senki, de hogy jogosulatlanul juthattak hozzá valakik. Egészen biztos, hogy vannak ilyen esetek is, de nem hiszem, hogy ez olyan nagy méretű lenne, hogy amiatt 100 hektárok hiányoznának a településre. Egyszerűen hanyagságról beszélhetünk az én meglátásom szerint. Az embernek megvan a jóvágyása, a terület is van szabad, és mégsem helyezik birtokba. Olyan települések vannak, hogy több ezer hektár van ilyen bizonytalan helyzet, hogy beszélhetnék most Kászonokról, vagy Csíkszentgyörgyről, ahol például 9 000 hektár sorsa még bizonytalan, abból vagy 5 000 hektárra még birtokbejegyzési jegyzőkönyvet kellene kiállítani, vagy birtoklevelet. Azt lehet folytatni bármikor. Terület van, jóváhagyás van, csak dolgozni kell. Mégsem haladnak a dolgok. Gyergyóremetén például befejezték az úgynevezett időzőjeles ingyenes telekkönyvezést, és mi lett a végeredménye, hogy a település 80%-át község nevére írták vissza, mivel még nincsenek birtokba a helyezések, nincsenek birtoklevelek. Tehát megy ez az úgynevezett ingyenes telekkönyvezés, de még nincs tulajdoni akta, szinte fölöslegesen végzik ezeket a munkákat. Most gyakorlatilag az önkormányzat mit kezd, vagy mit kezdhet ezekkel a földekkel? És ahogy ön is mondja, hát akkor itt sok esetben sok ezer hektárról is szó lehet. Ez egy átmeneti státusz. El vannak határolva most már, tehát az ingyenes telekkönyvezést követően azok a területek, amelyekből lehet tovább osztani a területet. Tehát polgármester hivatal feladat az lenne, hogy vegye szépen dőlőnként, és a jogosult személyeket helyezze be abba a területbe, ami már telekkönyvezve van tulajdonképpen. És akkor gyakorlatilag ez nem inkább elbonyolította a helyzetet, mint hogy megoldotta volna? Hiszen most azt tudjuk mondani papíron, hogy telekkönyvezve van a község 100%-a, csak 20%-a a lakosság nevére, 80% vagy itt a százalék arányok tulajdonképpen nem is fontosak, de tulajdonképpen a jogos tulajdonosok csak nem jutottak hozzá a javaikhoz. Igen, azt mondhatjuk, be van fejezve a községbe a telekkönyvezés, de ezt akkor is lehetett volna legelején, hogy az egész községre nyitanak egy telekkönyvezést, beírják, hogy XY községben van fejezve a telekkönyvezés, de nem ez a célja. Probléma a visszaszolgáltatás. És azért nem teljesen, nem 100%-ban fölösleges ez az ingyenes telekkönyvezés, mert legalább is dűlőnként el van határól, van egy 20 hektáros parcell, ezt lehet osztani, ott van egy 15 hektáros parcell, ezt lehet osztani, tehát el vannak
élesen határol azok a területek, amiből lehet tovább a földosztást végezni. Gyakorlatilag ez az ingyenes telekönyvezés most nem kell, hogy megtörténjen egy adott adminisztratív területre, ugyanis gondolsz, hogy dűlőnként is lehet ezzel haladni előre? Két fronton megy ez az ingyenes telekönyvezés. Országos szinten ki volt választva 601 néhány közigazgatási egység, amelyre a teljes településre ment a felmérés telekönyvezés, de ezzel párhuzamosan minden község, város, amelyik szerette volna folytatni ezt, pályázhatott évente két alkalommal egy 130 ezer lejes összegre, amiből egy néhány kiválasztott kataszteri szektorba elvégezte az ingyenes telekönyvezést. Aki idejében elkezdte, évente megpályázta ezt a pénzt, tehát ingyen kapja, nem kell semmit, nincs saját hozzájárulása a településnek. Tehát aki idejében elkezdte 2016-tól, az már gyakorlatilag az egész község területét be is telekönyvesztethette. Ilyen példa például Gyímes Középlok, ahol most már a belterület telekönyvezése folyik, gyakorlatilag a külterület le van födve. Önök is több településen is dolgoznak. Mi a legnehezebb része ennek az ingyenes telekönyvezési programnak? Mert hogy itt önkormányzat, a kivitelező cég, a lakosság, tehát ugye hát nem beszél a kataszteri hivatalról. Mi az, ami a legnehezebb? Kezdem én ott, hogy azzal a település, ahol a legkönnyebb. Az a legkönnyebb, ahol nem volt kollektív és nincs régi telekkönyv se. Ahol már van régi telekkönyv, az nehezíti a dolgunkat, mert el kell végezzük a beazonosítást elsősorban belterületen, a régi telekkönyvben is. A legbonyolultabb pedig ott, ahol már birtoklevelek is vannak kiállítva, mivel a birtokleveleket is el kell helyezzük, be kell azonosítsuk, hogy milyen területre volt kiállítva a birtoklevél, és mivel rengeteg elírás van, dűlőelírás, parcellelírás, névelírás, szinte lehetetlen minden egyes birtoklevélnek helyét megtalálni. Tehát a kollégáim is mindig azt mondják, csak olyan települést válasszunk, ha lehet, ahol nem volt birtoklevél egyáltalán kiállítva. De ilyen nincs, van Hargita megyével például? Hargita nem kollektivizált zónákban van. Tehát vannak Bélbor, Holló, a Gyímesek, ahol nem volt kollektív, nem voltak birtoklevelek, ott viszonylag könnyen lehet dolgozni. Tehát abban a helyzet vagyunk, ahol megtörtént a visszaszolgáltatás, kiállították a birtokleveleket, most sokkal nehezebb ott dolgozni, mivel hibásan voltak kiállítva. Igen, hát hogyha két frontról támadunk valamit, akkor valahol kell, hogy találkozzanak, nehezen találkoznak. Egyébként az árak tekintetében a vállalkozók most elégedettek ezekkel a programokkal, hiszen évekkel ezelőtt gyakorlatilag annyira keveset fizetett az állam, hogy nem érte meg a vállalkozókat. Igen, most már más. A piac diktálja, tehát amelyik percben én kínálok egy munkát, és nincs jelentkező, azt jelenti, hogy valamilyen baj, vagy az ár alacsony, vagy a tenderfüzet túl bonyolult. Azért az árért nem érdemes megcsinálni. Így kezdte a kataszteri főhatóság. Az elején nem nagyon volt szolgáltató, aztán az árak is módosultak, nőttek eléggé jelentősen, most már akár ötszöröse is a kezdeti árnak, amivel most dolgozunk. A tenderfüzet is letisztázódott, úgyhogy most már a verseny is kialakult. Hargita megyében szinte minden településen most már megkötötték az ilyen szektorokról szóló szerződéseket, úgyhogy folyik a munka. De én mindig azt mondtam, hogy nem elég az árat nézni csak. Az időt is kell nézni, mert vállalkozónak az idő pénz. Tehát, hogyha jól meg is fizetik a munkát, de egy évig a hatóság ül rajta, operatívan nem veszi át, nem megy gyorsan az átvétel, akkor az emelt árak sem sokat segítenek. Tehát én azt mondtam, hogy lehet inkább alacsony áron is dolgozni, csak a hatóság gyorsan végezzék el a feladatokat, mert úgy nekünk is inkább megfelel. És azt tapasztalják, hogy gyorsan végzik? Nem. Most azt tapasztaltam, hogy az árak növekedésével együtt az átvétel idők is annyira megnőttek, hogy már időnként el is felejtettük, melyik munkát adtuk le. Tehát szinte ott vagyunk, hogy a munka elvégzése kevesebb időbe telik, mint maga az átvétel. Erre van magyarázat a hatóság részéről? Hát a hatóság mindig az a magyarázat, hogy kevés
a személyzet, kicsi a személyzet, nagyon sok a munkas nem haladnak. De erre is lenne megoldás, bizonyos folyamatokat lehetne automatizálni, digitalizálni, minden apróságba nem kell belekötni, hiszen a kifüggesztés során a legjobb kritikus maga a tulajdonos. Tehát a tulajdonos tudja leginkább megmondani, amit egy szolgáltató elvégzett, az jó vagy nem jó, nem egy hivatalnok. Most gyakorlatilag hogyan kellett ezeket az elvégzett felméréseket eljuttatni a hatósághoz, digitális formában vagy papíron, vagy mind a kettőn? Most már annyit léptünk előre, hogy első lépésben digitálisan adjuk be, a polgármester hivatalnak is ellenőrzése, csak ha papíron kéri, akkor kell kinyomtassuk a dokumentumokat, kataszteri hivatalnak is. Viszont amikor megtörtént a digitális átvétel, elfogadta a kataszteri hivatal, akkor papíron is le kell adjuk, hiszen kifüggeszten egyelőre még csak papíron lehet, ugye? Sajnos ez nem a legkörnyezetbarátabb megoldás. Egy olyan településnél, mint például Csíkszentgyörgy, több mint 700 térképszelvényt kell kinyomtassunk, tehát az kifüggeszteni is lehetetlen egy településen. Úgyhogy lehetne ezen gondolkodni, hogy lehetne egy kicsit környezetbarátabbá átalakítani az egész folyamatot. Talán érdemes megjegyezni, nemrég voltam egy konferenciájásban, moldvai, Pruton túli moldvai kollégák is voltak ott, és ők ezen a szinten sokkal jobban haladnak. Ők úgy oldották meg, hogy magát az elkészített telekönyvnek egy ilyen előzetes formáját kiküldik a tulajdonosok, tehát nincs ilyen tonnaszámra papír kifüggesztés, kiküldik elektronikusan az érdekelt személyeknek, már aki elérhető, és az alapján mondják meg, hogy rendben van-e. És úgy látom, hogy sokkal jobban haladnak, nem beszél a papírt megtakarításról is. Mert hogy most már a csíkszentgyörgyi munkát leadták, ugye jó ideje, most hogyha a hivatal jóvá hagyja, akkor még egyszer ki kell függeszteni, és akkor lesz aztán igen, most vagyunk ott, hogy a digitális elemzésnek, vagy megvizsgálásnak vége felé tartunk, akkor azt mondják, hogy jöhet papíron is, akkor nem tudom hány tonna papírt kinyomtatunk, átadjuk. Reméljük, hogy az az emelet, ahol a kataszhivatal elhelyezik, nem fog leszakadni a papír súlyától, mert mások is hordják, most már a folyosón lassan nem lehet közlekedni, annyi papír van. És amikor látjuk papíron, ők leszállítják a polgármester hivatal, és megkeresik azt a 700 egy néhány térképszelvényt, hova lehet kifüggeszteni. És akkor még egyszer a tulajdonosok megnézik, és azután kezdődik majd a telekelés? Akkor két hónapig tart a kifüggesztés, jönnek a tulajdonosok, a 700 térképszelvényen megkeresik az egy néhány parcellájukat, az sem egyszerű dolog, és a két hónap végén akkor az észrevételeket, az óvásokat még megoldjuk, és utána kezdik a telekönyveket nyitani. Igen, beszéltünk itt az áremelkedésekről. Ezek az árdrágulások mennyire befolyásolták ezt a szektort? Mert azt látjuk, hogy az építkezések azért folyamatosan zajlanak. Ez azt jelenti, hogy a telekelések, birtokviszonyok tisztázása is folyamatos. Most tekintsünk el ettől az állami programoktól, hanem a hétköznapi életre gondoltam. Hát szerintem az mindenki számára érthető, hogyha mi szakmánkban minimálbért 3000 lejről 4000 lejre megemelték, akkor a szolgáltatásunk a díja is annak megfelelően kell emelkedjen, hiszen ugyanúgy a villanyáram, fűtés, üzemanyagnak az ára minden ment fel. Úgyhogy az infláció, a minimálbér emelkedése, ez mind tükröződik az árainkban. Igen, ez így hozzávetőleg mit jelenthet? Mert itt hivatalos infláció ugye 11 néhány százalék. Igen, de a reális infláció szerintem közelebb az 50%-hoz, mint a 10%-hoz. Ilyenkor télen a topográfusok mit csinálnak? Tudnak dolgozni? Most mondjuk ez a tél egy olyan volt, hogy simán lehetett, se hideg, se havazás nem volt, de... Mi szakmánk is eléggé átalakult az évek során. Ezelőtt 30 évvel sokkal több időt vett igénybe, sokkal több személy dolgozott a terepen, mint az irodában. Most már ott tartunk, hogy a terepi munka, az irodai munkának
fele vagy egy harmata, tehát kevesebb ember kell terepre utazzon, rövidebb ideig vannak terepen, mivel az adatgyűjtés sokkal operatívabban halad. Most kedvező volt a tél, jól dolgoztunk, amikor mínusz 20 fok volt, akkor is mentek terepre, az idő nem akadályozza meg azt, hogy végezzük a terepi munkát. Vállalkozói szemmel hogyan tekintenek a magas inflációra, az egyre dráguló életre? Úgy, mint mindenki. Az senkinek nem jó. Reméljük, hogy azért lassan leáll ez az infláció növekedés, ha jól értettem, most már le is állt. És amikor stabilizálódik a pénzügyi helyzet, akkor mindenkinek jobb lesz, nekünk is, mint vállalkozóknak jobb lesz. Most, hogyha azt mondja, hogy a terepmunka az egyre inkább visszaszorul, tulajdonképpen egy topográfus cégéhez nem is feltétlenül topográfusokat kell alkalmazni, most már jöhetnek az informatikusok, vagy hogy tudják kivédeni azt a helyzetet, ami van, hogy hát tudjuk itt is, vagy nem, de szerintem igen, itt is szakember hiány van. Természetesen, amit annak idején én is tanultam az egyetemen, annak a kis részét alkalmazok a gyakorlatban. A mi szakmánkban is földmérés terén egyre nagyobb teret hódít az informatika, főleg ilyen nagy mennyiségű adatnál most már adatbázisokat kezelünk, grafikus programokat, térinformatikai rendszereket, de emellett a törvények ismerete is nagyon fontos, ezért egy másik része a szakmánknak, vagy egy másik terület, ami teret hódít a szakmánkból, az a jog. Tehát a topográfia egyre kisebb részt vesz ki a munkánkból, az informatika, a jog pedig egyre nagyobb teret foglal el. És ezek a digitális adatbázisok kommunikálnak egymással, össze vannak kötve? Tehát önök meg tudják nézni mondjuk a megyei vagy az országos ingatlan nyilvántartási ügynökségnek a weboldalán azt, hogy nem tudom én, akármilyen információt, ha többféle adatbázis van. Van, amihez hozzáférésünk van, mind a jogosított földmérőknek. Például azt hiszem másfél-két éve meg tudjuk nézni a telekönyveket. Természetesen csak azokat, amelyek konvertálva vannak, bevennek, vezetve az elektronikus informatika, vagy az informatikai rendszerben. Meg tudjuk nézni a térképet is, hogy hol helyezkednek el azok a földrészletek. Van egy birtoklevél adatbázis, az nem férünk hozzá, csak akinek felhasználó jogot biztosít a kataszterhivatal, de úgy látom, hogy a trend az, hogy minél inkább nyilvánossá, hozzáférhetőbbé fognak válni ezek az adatbázisok. Akár a nagy közönség számára is? Egy idő után valószínű nagy közönség számára, és most már nyitottak például az ügyvédek irányába, ők is megtekinthetnek bizonyos dolgokat, tehát mindenképpen ez az irányvonal, amerre haladunk. Különben ez más országokban is így van, hogy mindenki megtekintheti a telekönyvet, szomszéd esetleg maximum fizet azért a szolgáltatásért. Mennyire szakemberként, mennyire érzi biztonságban ezeket a telekkönyveket ilyen digitális formában? Azt láthattuk, hogy hát ugye sokszor levéltárak, nem sokszor, de megtörtént, hogy leégnek, telekkönyvek semmisülnek meg. Ezeken a digitális adathordozókon biztonságban érezhetjük, ha majd mondjuk 50 év múlva valaki meg akarja nézni, még megtalálja őket, mert igazából még ezeknek az élettartamát nem tudjuk, hogy mennyire vannak biztonságban ezeken a bizonyos szervereken, vagy akármilyen tárolókon. Hát itt most az jut eszembe, hogy ezelőtt talán vagy 30 éve volt egy magyarországi partnerünk, és már ő azt mondta 30 évvel ezelőtt, hogy minden adatot legalább három helyen kell tárolni. Egyet a gépeden, egyet egy másik szerveren, cégen belül, és egy harmadikat fizikailag is egy eltérő helyen, hogyha teszem, hogy a székhely felgyúl, leég, akkor maradjon meg még az adatbázis valahol. Mert azt már mindenki tudja, nem a számítógép az értékes, nem a szoftver, hanem az adat. Azt nehéz előteremteni. Majd, ha egy gép elromlik, veszünk egy új gépet, de ha egy több év alatt
vagy évtized alatt összegyűjtött adatbázis semmisül meg, azt nem lehet pótolni. Visszatérve a telekkönyvekre, itt is az az elv, tehát nem csak egy szerveren vannak jelen ezek a telekkönyvek, máshol is két vagy három helyen kell vagy kellene tárolni ezeket. Tehát egyelőre az a veszély nem áll fenn, hogyha az a szerver megbudjan, elvesznek az adatok valahonnan, elő lehet még teremteni, és természetesen ezek úgy vannak megépítve, hogy a történetet is vissza lehet keresni. Tehát minden egyes mozgást azzal az ingatlannal kapcsolatban elő lehet szedni a szerverről. Dr. Rákosi Botond, csíkszeredai földmérőmérnök vállalkozó, köszönöm szépen, hogy itt volt. Köszönöm szépen a meghívást. A nézőknek köszönöm a figyelmet, Agyagási Levente vagyok, további szép délutánjuk legyen, viszontlátásra.